előre vagyok, olyan vagy De nem kell ennyire, bazd meg! Ez így nem jó. Ez Nem, nem azért jó. jobb vagyok keretben, meghisz a keretben, most tetszik. Jó reggelt! Üdv a nekem. Ez itt? Halló! Ez jó így! Várjál. Így fókuszban, nem? Nyom fel, Pisti. Mármint, hogy... Áll is fel. Nagyon korán van most, srácok, nagyon korán van most, ezzel nem mondtam semmit. Megzavarodsz a helyszínen. 20 000 vettem Trabantot, 5000 lett volna, de tele volt a tank. Nagyon jó, viár! Ezt nézd meg! Ott 20 év, mint hogy hívják. Hihátszőrrel együtt. Oda nézd. Oda nézd. Miért? Miért? Nem! Pisti, hamburgert kell együtt. Így van. Várj, az, hogy bele harapni. Tulajdonképpen VR Pistinek sok szeretettel küldjük. Hát, sorry, ez egy barbecue burger, rajta itt rögtön kis kaja petting, Úgyhogy, ha lesz még ilyen VR találkozó, forma mindenképp legyen nyoma, és az egyiken majd ott leszünk, de nem mondjuk meg melyiken. Ja. Ez így jó. Ez jó, az tetszik. De amúgy nagyon tetszett, aranyosak vagytok, köszönjük szépen. Valaki benyomja reggel, délután csatorna lesz, közösség meg ott. Hát a közösség valami, ez igaz. Ennyi. Szóval ez ilyen. És már 20-adjára nézzük meg a Dark Souls végigjátszást. Még most is élvezem. Na most vajon lehet, hogy most nem hal meg? Lehet, Ja, hogy nem. de meghal. Igen. Úgy ez van, de tényleg köszönjük nektek. Állat. Kéne lézerteges élő PUBG The VR játék erdőben. Tehát És ha akkor én az miben különbözik a lézertegtől? Hát hogy tudod, ilyen PUBG is. De jó, hogy megtalálod a fegyvert a random helyeken? Uh-huh. Amíg az izgis egyébként. És ha én pennel megyek, Az lesz a tag, bazd meg. az durva. Én pennel megyek. Ping! Egy, ugye blokkolom a lézert, Blokk. mint a szar. Blokk. Másik. Úgy hókombaszok mindenkit, hogy megzavarodik. Win! És csak stealth melyik Win, ez az kúsznál. Ultimate God Mode. Kúsznál, felgesz és Ping! Ennyi, bazd meg. ennyi, ez Ennyi. nagyon. Mondjuk nem tudom, mit tudnak csinálni, ha nem kúszok, csak úgy simán futok valaki felé, szerintem nem sokat. Kiusült. A sok hatás. Lennének kerpekek, igen. Kerpek. Tudod, amit a repülő dob ilyen kis droppot, a kis csomagot. Igen, És azt hogy oldanánk meg? mit? A protót felküldjük valamelyik fára, és dobálja a piros csomagokat random helyekről. Én sajtburgeres ocskókat itt dobálok. Piros füstjelzéssel. Vagy drónnal. Drón is nagyon jó. Igen, de protó a fán, az baszó. Proto a fán az még durvább. Szerintem. De persze ez nem biztos, csak úgy mondom. Csak hányszor lelőnék. És azból hátára 4-en felülhetnénk vezetni. Hát, hogyha vállalja, hogy ő lesz az UAZ. Vagy a Dacia. Ez nagyon jó. Ez tetszik nekem. Nem, az meg jó, kész, ennyi. Jó, ezt nagyon elmentünk. Ennyi, nem. Ilyet nem csinálunk. Nem, Ilyet nem csinálunk. soha. Ilyet nem csinálunk. Rendkívül bonyolult, jól megszervezett sörrivás lesz. Az kell. Nagyon. Szűk Hatarosz, geci! UAZMO. Nem! Uazmó. Nem! Hát Uazmó, az Nem! egyértelmű. Nem jó! Uazmó. Nem jó! Az. Baszd meg! Amúgy meg tényleg. És hogyha valaki kint lenne a körből, az hogy sebződne a valóságban? Micsoda? Valaki rágüldenék, az elkezdenék ütni. Persze. Vagy kutyákat. Az nagyon jó. Jó, Jani, ne. Nem, Ne. elkerítve. Ne.
Don't, just don't. Jó, na. Just don't. És a lag, hogy lenne megoldva? Hát attól függ, mennyit iszok. Ott lehet ilyen slide delay. Meg egy kis screen tearing. Proto, aki kint van a körből, kap egy TO-t, és ha nem ér vissza, mire lejárkban. Nagyon jó. Nice. Nagyon jó. Nice. Ne szállj, te Vegas-szal vágsz? Persze. Hogy ne vágna? Ott nyomtuk, mondjad már Los Angelesben, ott vágtam mellettem Vegasban. Én nem, abban még nem figyeltem. Abba nyomja. Hát, most erre nem tudok mit mondani. Haja is szőke. És Vegasban is vág. Na jó, hagyjuk ezt. Csúszik a hang, na bassz, na várj egy kicsit. Nem is igaz. Biztos, hogy nem amúgy, akkor kibanom. Nem is igaz, azt én is látom. Hát, nem. Hm? Laci, ezért kapsz egy timeoutot. Azért, mert egy nagyon minimálisat csúszik. Szóval, hogy szeret... Na, az nem egy laptop, hanem egy űrállomás. Hát a 21X az űrállomás, ez azért annyira nem, de jó a Ryzen. Jó. Löpüljön az a löpülő. Mi a fasz, Somino? Hogy nem akarom olyan itt kiszedni a képkeretből és lehozni, de végül is megoldható. Csak az a baj, itt lent... Ne nyúljál hozzá, maradj, hogy... Meg akartál fogni, láttam. Meg akartál fogni, Pisti, láttam, hogy meg akartál fogni. Az egereddel? Megyek a picsába, nem bírom. Én ezt feladom. Na jó. Jobb volt kisebben. Milyen faszomtól autofókuszál előtt szarod, bazd meg, hogyha nincs is bekapcsolva rajta? De nem autofókuszál, ez így, igen? Nem. Most csak simán szar. Egyszer nem vagy fókuszban. Akkor menj hát. Menj közel. Így fókuszban vagy, Jani? Komolyan? Hát ja. Akkor el van baszva a fókusz. Földöt kell vágni. Nem veszünk egy olyan új Logitech kamerát? Vegyük. Az kezed. Az már nem jó, mert ez itt már a fal lát. Aha, igen, nem jó. Az a titok. Az titok. Az titok. Na! A keretben Jani az úr. Ez így van? Ez így van. Mit csinál? Viszont a fülem. Hát! Állj be a ló mögé, azt tedd be neki. Hát mi az Isten? Nem. Ne vicceljünk már. Az durva. Mert baszó lesz rajta a kamera. Hűha. Hűha. Már előre láttam bazd meg, hogy azzal fognak dolgozni a Hollywoodba. Az biztos. Érted? Tarantino így fogja nyomni, játsz meg, nem hozzam oda. Érted? Sammy G, menj arrébb! Hol lehetne még írni, hogy válaszoljunk? Túlműcsük. Sehol. Facebookon nem írtatok vissza. Te hol írtál nekünk Facebookon? Nem is lehet nekünk írni. Nem. Nincsen már. Vagy a privát profilunkra írtál? Akkor te is azok között az emberek között vagy, akiket többször fel fog keresni a titkos rendőrség. Így van. Komolyan mondom. Én nem Komolyan értem. mondom. Vagy majd egyszer én írok rád, de az fú, az halálos lesz. Amúgy kéne egy VR labda, Jani. Milyen labda? Egy ilyen baszó. De 1002-es, nem 1005-ös, 1002-es. Kereklámpás. Krómrácsos. Megőrülsz olyan. Komolyan. Belül az meg valódi bőrutánzat, nagyon durva. Valódi bőrután. Komolyan beszélsz, ilyen baj? Az mennyire durva lenne. Egy gyönyörű 1002, figyelj oda, várjál. Egy gyönyörű. Ott nézd meg ezt. Hát szívd ki az 1005-öst. Hát miért? Nézd meg, egy baba. Nézd, hogy meg lehet csinálni. Beszarsz. Mindig kurva jól néz ki amúgy. Mocskosul. Ez volt a legszebb. Nézd meg ezt. Nézd meg ezt. Amúgy Hát most mondd, hogy szar. Van benne érték. Hogy ne lenne benne érték? Az összes orosz autó amerikai kopi. Persze. Gyönyörűek. Egyszerűen gyönyörűek. Csodálatos. Na. Oké, régi kép. Nézd meg. Ott nyomják a hóba. Hogy néz ki ez a labda? Milyen durva. Gyönyörű, feketén csillog. Be van téve keresztbe a képbe. Hogyne. Egyszer...
Érted? A rendszámos majdnem baba. Abba. Baba. Nagyon jó. Nagyon jó. Szerintem gyönyörű. Szerintem gyönyörű. Ez a fajta legalábbis nekem nagyon tetszik. Ami tényleg jól néz ki, ja. A trapéznadrág az megbassza amúgy a képen, ez teljesen igaz. Kivincsen előre csak. Hát megmutattam a kedvenc autómat az egész világon. Na. Nem ez a kedvenc autóm. Ez a legbasszóbb autó a világon. Szóval mutattam neked sokszor, Jani. Igen, tudom. Szerintem ennél nincsen gyönyörűbb dolog, és ez egy, hát tulajdonképpen azt kell, hogy mondjam, hogy egy iparművészeti csoda. Érted? Úgy, ahogy van. És egy ilyet én szeretnék, de sose lesz. Ready? Hát kinek nem folyik el a szíve? De most komolyan. A 18 000 köbcentis dízel, geci. Meghalsz. Csak a kráz! Micsoda? Micsoda? Ez a minden! De az a durva, hogy körülbelül a kerekéig érnénk. Micsoda? Hogyha odaállnál mellé. Egy-egybe fogyasztja, érted? Megzavarodsz, de ez a függőleges felelős fel, amit komolyan mondom. Telefával. Én láttam 60 tonnás darut húztak ki ilyen szarral a sárból, egy darabbal, érted? Jóska bácsi. Jóska. Bebaszva az acélsodronnyal. Egy fél üveg pálinkáért. Ezt komolyan mondom. Ki az a makraszt, kisfiam? Ki a gecibe? Úgy, hogy a letámaszték, be volt süllyedő félig a földbe, bazd meg. Tudod, ásták, meg baszakodtak, meg minden. Jöttek rá azzal a papírra, csináld ilyet, az így... Ennyi basz. Megőrülsz. Ennyi. Ez egy basszógép. Várjatok. Compression. Ó, Istenem. Ilyen Juroszláv, vagy én nem tudom ki a faszom. Ezt mondom, hogy baszik, Size. hatalmas. És az a srác látszik, hogy nem akkora, mint mi. Hát ő magasabb, mint mi. Magasabb, mint mi. Egy Ekkora a fejjel. krász? Ezzel csajozni meg a faszomba? Mert ez micsoda, hogy nyomsz egy gázot, és azt elszáll a diszkó. A diszkó. Hát micsoda? Elszáll a diszkó. Sometimes